Mi tetszett a legjobban ebbe a 2 napban? Nem tudom eldönteni, hogy mi kaptunk-e többet, vagy ők. Aki megval engem az emberek előtt, én is megvalom azt az én mennyei atyám előtt. És ez nekem óriási öröm, hogy most Jézus is megvalott bennünket az atya előtt. Testvérek, együtt énekelhettünk szép harmóniákat, édesanyánkkal együtt. Együtt szolgálhatunk, és örömet próbáltunk meg kölcsönözni. Én azért szeretnék hálát adni, hogy a kicsi, legkisebbektől kezdve a legidősebbekig mindenkinek tudtunk szeretetet adni. Úr Jézust képviselhettük, az ő munkatársai lehettünk ezeken a helyeken, az engem lenyűgöz, és nagyon nagy megtiszteltetés. Hát lehet, hogy ez volt az utolsó alkalom, hogy együtt lehettem az 5 gyermekemmel, és nagyon boldog vagyok, hogyha el kell menni erről a földről, úgy hagyom is őket, a szeretetük megmarad. Húsan lényegek, 2 tanítvány az úton, halkony borul, kicsi Emmaus fölé. Csüggedten gondolnak a félelmes jövőre, hogy kezdjünk hétköznapot Jézus nélkül él. Ekkor egy szelíd arcú vándor lép hozzájuk, kedvesen érdeklődik beszédjük irány. Majd kezdik magyarázni, mit mond Bibliájuk, miért halt meg ő ott a gyászos Golgotán. A drága Jézus volt az úton tanítójuk, szívükben él, üvegez a búshomály. Maradj velünk, ez hozzámozgó imádságunk, ülnek is otthonukban velük vacsorán. Most ismerik meg őt a kenyér megáldásról, és soha senki más nem gyakorolta még. Ám az Úr Jézus Krisztus eltűnt a szobából, felismerték, és ez ő neki elég. Most ismerik meg őt a kenyér megáldásról, és panikre átettesebb helyes kezét. Ám az Úr Jézus Krisztus eltűnt a szobából, felismerték, és ez ő neki elég. Hogy sokszor járunk mi is Emmausi úton, valahol borul, hívő életünk fölé. Csüggedten gondolunk a félelmes jövőre, hogy kezdünk hétköznapot Jézus nélkül él. Ekkor a drága Jézus lép hozzánk szelíden, kedvesen érdeklődik a sorsunk iránt. Ilyenkor bizalmasan mondj el néki mindent, ismert fel őt, korunk bárhol lép hozzánk. Ekkor a drága Jézus lép hozzánk szelíden, kedvesen érdeklődik a sorsunk iránt. Ilyenkor bizalmasan mondj el néki mindent, ismert fel őt, Urunk bárhol lép hozzánk. Énekeljétek. Ne rettegj, bármi sújt téged, Isten gondol reád. Szárnya alatt van védelmed, Isten gondol reád. Isten gondol reád, minden napon, minden úton, gondot visel reád. Isten gondol reád.
most már innen kell. Teremtőnek lenni kell. Teremtőnek lenni kell. Teremtőnek lenni kell. Teremtőnek lenni kell. Köszi.